Szeretettel köszöntök minden kedves jelenlévőt, aki megtisztelt minket azzal, hogy eljött az irodalmi délutánunkra. Az irodalmi délutánunk témája a kedvenc versünk. Igazából ez nagyon kötetlen stílusú és kötetlen költőjű. Amit szeretünk, választottunk verset, azt elhoztuk és el is mondjuk. Szeretném bemutatni a versmondókat. Szabó Dorina. Fekete Csilla. És Olasz Ákos. És jó magam, Kocsis Pruzsina. Hadd mondjam el, hogy mi egy irodalmi klubként működünk, mert sajnos mi nincsen túl sok emberünk, így nem tudunk egy szijátszó körré alakulni. Így minden kedves jelenlévőt megkérek, hogy esetleg, ha ismer valakit, akiben van előadói készség, az jöjjön, és mi nagyon-nagyon szívesen fogadjuk, és szívesen látjuk. Egyelőre a Debreceni Lunatikus című művet szeretnénk előadni, de sajnos nincs elég emberünk. Minden véleményt szívesen meghallgatunk, és minden tanácsot, és igyekszünk meg is valósítani ezeket. Nem is szeretném tovább húzni a szót, nem olyan régen volt a Magyar Kultúra Napja, így ennek a fejébe hallgassuk meg Olasz Ákos előadásával a himnuszt. Én is köszöntök mindenkit. Ahogy már Fruzsina elmondta a himnuszt, a Magyar Kultúra Napja alkalmából mondom el, illetve azon személyes oknál fogva, hogy szerintem mondhatom az összes magyar nevében, hogy nagyon közel áll nekem is a szívemhez maga a himnusz, és ezért szeretném ezt itt és most elszavalni. Kölcsey Ferenc. Himnusz a magyar nép zivataros századaiból. Isten, áld meg a magyart, jó kedvel, bőséggel. Nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Bal sors, akit régen tép, hozz rá víg esztendőt. Megbűnhődte már e nép. A múltat s jövendőt. Őseinket felhozád Kárpát szent bércére, általad nyert szép hazát bendegúznak vére, s merre zúgnak habjai Tiszának, Dunának, Árpád hős magzatjai felvirágozának. Értünk Kunság mezein ért kalászt lengettél, Tokaj szőlőveszein nektárt csepegtettél, zászlónk gyakran plántálád vad török sáncára, s nyögte Mátyás búshadát Bécsnek büszke vára. Haj, de bűneink miatt gyúlt harag kebletben, s elsújtád villámidat dörgő fellegekben. Most rabló mongol nyilát zúgattad felettünk, majd töröktől rabigát vállainkra vettünk. Hányszor zengett ajkain ozmán vad népének, vert hadunk csonthalmain győzedelmi ének. Hányszor támadt ten fiad szép hazám kebledre, s lettél magzatod miatt, magzatod hamvedre. Bújt az üldözött, s felé kardnyult barlangjában, szerte nézett, s nem lelé honnyát a hazában. Vércre hág és völgybe száll, bú s kétség mellette. Vérözön lábainál, s lángtenger fölette. Vár állott, most kőhalom. Kedv s öröm röpkedtek, halálhörgés, síralom zajlik már helyettek. S a szabadság nem virul a holtnak véréből, kínzó rabság könnye hull. Árvánk hő szeméből. Szánd meg, Isten, a magyart, kit vészek hányának. Nyújts feléje védő kart tengerén kínjának. Bal sors, akit régen tép, hozz rá víg esztendőt. Megbűnhődte már e nép. A múltat s jövendőt.
Én egy Somogyvári Gyula verssel készültem. Igazából Somogyvári Gyulával, meg az ő munkásságával csak nemrég ismerkedtem meg, de nekem azonnal megtetszett ez a vers, attól, hogy amekkora hit van benne. És fontos elmondani még Somogyvári Gyuláról, hogy ő egy eltitkolt költőnk volt, és sokáig a verseit nem is lehetett olvasni és hallgatni. Somogyvári Gyula, hitetlenekhez szólok. Ne féljetek, a tűz még nem aludt el. Csak hamut szórtak az izzó parázsra. Ne féljetek, olcsó krajcáros hittel, ne gondoljatok temetésre, gyászra. Ne féljetek, ti elcsüggett Tamások, és ne nézzetek könnyesen a ködbe. Hát elhagytak már mind az álmodások, s azt hiszitek, így lesz mindörökre. Ne féljetek, ti rémült Isten adták, a történet még nincs készen mi vélünk. A torkunk évszázadok folytogatták, s mi mégis, most is élünk, mindig élünk. Ne féljetek, nem temetőbe vittek, csak börtön ez, mit nékünk sírul szántak. S van még súlya a bilincses ökölnek, és van szárnya a hörgő miatyánknak. Ne féljetek, ti gyötrött, árva lelkek! Nem halt még meg a magyar, csak kifáradt. Nem állt a szív meg, csak egy percre dermedt, de már dobog, s a vére újra árad. Ne gondoljatok temetésre, gyászra, s ne sírjatok hitetlen gyáva hittel. Csak hamuszállott az izzó parázsra. Ne féljetek, a tűz még nem aludt el. Hát a következő verset, az egy Arany János vers lesz, és én erre a versre akkor találtam rá, amikor tavaly készültünk az Áprili Szavaló versenyre, és kellett egy vers, és akkor ezt nem találtam meg, viszont a versenyen hallottam egy lánytól, és utána hallottam egy színésznőtől is, és nagyon megtetszett, és akkor másnap pont megkért az irodalomtanárom, hogy olvassam fel ezt a verset következő órán, és hát akkor meg is tanultam ezt a verset, annyira megtetszett. Arany János, vörös rébék. Vörös rébék által ment a keskeny pallón, s elrepült. Tollászkodni már, mint varjú, egy jegenye fára ült. Akinek azt mondja, kár, nagy baj éri, és nagy kár. Hes madár. Ő volt az, aki addig fűzte Pörgedani bocskorát, míg az elvette a sinkóik cifra lányát, a terát. De most bezzeg bánja már, váltik hagyja, kár volt, kár. Hes madár. Pörgedani most ő benne, ha elbotlik se köszön. Ha ott kapja, kibuktatja orrával a küszöbön. Pedig titkom oda jár. Szép asszonynak mondja, kár, hes madár. Cifra asszony színes szóra tetteti, hogy mit se hajt. Kend meg köztünk, ne csináljon háborodást, házi bajt. Nem vagyok én csapodár. Rebi néni mondja, kár, hes madár,
Másszor is jön, hoz fehér pénzt, piros kendőt s egyebet. Nesze jányom, e mézes bor erősítse a szíved. Szépnek úgy nem tenni kár. Hadd jöjjön hát a kasznár. Hesmodár. Háborúság, házi patvar, attól kezdve van elég, de nem hallik a szomszédba, pörgedani tűri még. A bölcső is ott van már. Künnegyvarjú mondja, kár, hesmadár, asszony, ördög, vidd apádnak haza ezt a gyermeket. Ne, a varjút, hol a puskám, útra meglövöm neked. Varjú azt sem mondja kár, ez sem is rebbenti már. Hesmadár! Híre terjed a helyiségben. Tudjátok, mi az eset? Pörge Dani egy varút lőtt, s Rebi néni leesett. Rebi lelke nem bonkár, de mint varjú, visszajár. Hesmadár! Gyilkost a törvény nyomozza. Szegény Dani, mit tegyen? Útnak indul, bújdosásnak. Keskeny pallón átmegyen. Szembe jött rá a kasznár, varjú elkiáltja, kár! Hesmadár! Keskeny a palló kettőnek, nem térhet ki a Dani. Egy billentés! Lent a vízben nagyot csobban valami. Sok eső volt, mély az ár. Varjú látja, mondja, kár, hesmadár! Bújdosónak kín az élte, reszket, ha levél zörög. Felvont sárkányt vesz kezébe, hajtja éj, megáll görög! Varjú mit kíséri? Kár, fennakadsz te! Szép betyár! Hesmadár! Most ebédre hollók varjak, sereges tül, aki van. De szemét ne bántsa senki, azzal elbánok magam. Fekete volt, mint bogár. Asszony ott sír. Mégis kár. Hesmadár. Vörös rébék által ment a keskeny pallón, most repül. Egy varjúból a másikba száll a lelke vég nekül. S kinek ő azt mondja? Kár! Nagy baj éri, és nagy kár. Hesmadár. A következő vers egy Kis Tamás vers lesz. Igazából Kis Tamás költészetével a Mesterszállási Közösségi Könyvtár vezetője ismertetett meg, és nagyon sajnálom, hogy manapság sincs a közoktatásban annyira belevéve Kis Tamás költészete, mint amennyire szerintem kellene. És bizonyára tudja mindenki, hogy Kis Tamás egy majdhogy nem kortárs költő, a 2000-es évek előtt hunyt el, és a temetéséről annyit szeretnék elmondani, hogy akkor az ő fia úgy nyilatkozott, hogy Kis Tamás és az ő költészete olyan volt, mint az alföldi naplemente. Szerintem ezt a hasonlatot nem kell senkinek megmagyaráznom. Tegye ezt meg az én versem, amit most el fogok mondani. Kis Tamás, kunsági elégia, részlet. A szittyósban együtt fürödtem a hűvös esti csillagokkal. Csapzott hajamba ágcibált, úgy futottam feszült tagokkal, vízgyöngyösen az árokpartnak.
Ott várt rám levetett ruhám, hogy rám tapadjon melegen, s becézze bőrömet puhán. Öltözködöm, néz rám a hold, ifjú szívem dobog bele. Csillog a szik, minthogyha friss tejjel öntötték volna le. A távol már alkonyban nyúl, nézem a régi kék eget, alattam újjátört rögök, fölöttem puha fellegek. Mint fürgegyík bujkál a szél, s sziszen az árokpart hajában, tücsökri mellettem, szegény majd megszakad már bánatában. Béka kurrog rá, tág rekett torkán zöld ároklé bugyog. Zenél a föld, zenél a táj, s reá a csendes ég ragyog. Mikor lement a nap, vércsöppet hagyott az alvó ég szemén. Aludni kéne, s nem tudok, akárhová fekszem én. Nem tudok én aludni már, mint ahogy nem tud az, aki először idegenbe hál. Mindig felkölti valaki. Nem altat már az a mese, amellyel úgy elringatott egy vadkor, hazug mestere. Megmoccant bennem egy halott. Mesék fogytán el-elbolyongok. A nagy puszta így még befogad. Rab lelkek Amerikája. Előttem nyár, nyomomban fagy, és minél jobban fáj valami, én annál messzebbre megyek, míg körül szaglásznak kivert, bús testvérekként az ebek. Lehettem volna valami. Úgy vinne magával az út, ha hangtalan magam mögött lezártam volna egy kaput. Ezüst csengettyű lenne szóm, csiklandozhatná pálmalomb. Nem ilyen pusztába vesző, ilyen együgyű nyájkolomb. Csak föld vagyok, csak víz vagyok, amit az Isten lelke tölt, s úgy szólok, mintha fejhangon víz alól énekel a föld. Gonosztól elzárom magam, hamis ige már nem vakít, s látok, mint Istent láthat az, akiben tiszta szív lakik. Látlak, honom, te hontalan, te gyermekednek mostoha, ki jót adtál mindenkinek, csak a magyarnak nem, soha. Kiért mégis élni kell, irántad szívet szítani. Adj fegyvert kezembe, s mutasd meg, miként kell meghódítani. Nyugat korongja szórta rád hűvösen idegen porát, s te védted kincsét, a finom szívet veszejtő kultúrát. Védted, csak Isten tudja miért, romolva századokon át. Mindig a mások ügyeit, mindig a mások otthonát. Rád tört a vad történelem, ó nádasok rejtekeit bújtat, honodban üldözött, s elfolytanak édes vizeid. Maradt-e bogárnyi kunyhód, alatt a tenyérnyi avar? Ott maradtál te hontalan, mint repett partokon a hal. Jobb lett volna tán odafent csendesen meghúzni magad? Lankás ugor erdők tövében hálóra várni a halat, mint itt, hol rongyolt zsebeidben minden eltévedt szélmotoz. S ha fázol, tulajdon erdőt kemény botjával megbotoz. Mígyáva ez az őszi este? Mi gondtalan? Mi esztelen? Villámlik! Megbánja az ég, és visszarántja nesztelen. Szellő elhagyja dallamát, már a halál lehel vele, s mintha csak félne önmagától, maga is megborzong bele. Tarlókon lomhán jár a csősz, botját is otthon hagyja már, hatökrös, nehéz szekerén hazahordott mindent a nyár. Nincs már kint más, csak pusztai, nehéz beszédű emberek, kik tűz mellé ülnek le este, úgy, mint a lelki ismeret. Így élte tűz körül külön kis életét e nép, itt pergett a történelem, és itt születtek a mesék. Nem mondta még el, ami fáj, sosem tudta azt, hogy hiába,
Vár, ahelyett, hogy a pernyék nyomán visszamenne Ázsiába. Már évezrede, hogy keresi, s hiába nem leli helyét. Viszik hát majd új háborúba ontani vérét, erejét. Hó alatt lesz a temetője, kopja fája orosz vadon, s hömpölygeti ártatlan vérét a csendes, mély hullámú Don. Mi gyáva ez az őszi este? Mi gondtalan? Mi esztelen? Villámlik, megbánja az ég, és visszarántja nesztelen. Szellő elhagyja dallamát, már a halál lehel vele. S mintha csak félne önmagától, maga is megborzong bele. A következő vers, amit mondok, az egy Reményik Sándor vers. Reményik Sándorról szerintem már mindenki hallott. Fontos tudni róla, hogy a 21. század elején élt, és az erdélyi magyar ság egyik legnagyobb alakja. Reményik Sándor, az ige. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek, és áhítattal ejtsétek a szót. A nyelv ma néktek végső menedéktek. A nyelv ma tündérvár és katakomba. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek. E drága nyelvet porrá ne törjétek, ne nyúljon hozzá avatatlanul senki. Ne szaggassátok a szirmait a rózsafának, mely hóban virul. Úgy beszéljen ki magyarul, mintha imádkozna, mintha aranyat, tömjént, mirhát hozna. És aki költő, az legyen király, és pap, és próféta, és soha más. Nem illik daróc a főpapi talárhoz, és királyi nyelvhez koldus dadogás. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek. Vigyázzatok, a nyelv ma szent kehely. Ki borát issza, életborát issza. Előre néz, s csak néha-néha vissza. S a kelyhet többé nem engedi el. Egy Petőfi Sándor verssel szeretném folytatni a sort, mert az ő költészete áll egyik legközelebb az én szívemhez. És amikor az elkövetkezendő vers megragadt engem nagyon, az a 10. Nagykun vers és prózamondó versenyen volt, mikor Csíkos Sándor, Nagykun főkapitány mondta el ezt a verset, és akkor olyan érzelmeket mozgatott meg bennem, ami a szülőföld, a haza, és maga az Alföld szeretetét jelentette akkor számomra. Remélem, hogy most az én tolmácsolásomban is, önökben is valami hasonló érzelmeket mozgat meg. Petőfi Sándor, szülőföldemen. Itt születtem én ezen a tájon, az alföldi szép nagy rónaságon. Ez a város születésem helye, mintha dajkám dalával von tele. Most is hallom e dalt, elhangzott bár, cserebogár, sárga cserebogár. Mint nyugtalan gyermek úgy mentem el innen, s mint meglett ember úgy jöttem meg. Hely, azóta 20 esztendő telt el, megrakodva búval és örömmel. 20 esztendő. Az idő hogy lejár, cserebogár, sárga cserebogár.
Hol vagytok ti régi játszótársak? Közületek csak egyet is lássak. Foglaljatok helyet itt mellettem, hadd feledjem el, hogy férfi lettem, hogy vállamon 25 év van már. Cserebogár, sárga cserebogár. Mint nyugtalan madár az ágakon, helyről helyre röpköd gondolatom, szedegeti a sok szép emléket, mint a méh a virágról a mézet, minden régi kedves helyedbe jár, cserebogár, sárga cserebogár, gyermek vagyok, gyermek lettem újra, lovagolok fűzfasípot fújva, lovagolok szilajnát paripán, vájúhoz még, lovam inni kívánt, megitattam, gyilovam, gyibetyár, cserebogár, sárga cserebogár. Megkondul az esteli harangszó, kifáradt már a lovas és a ló. Hazamegyek, ölébe vesz dajkám, az altató nóta hangzik ajkán, hallgatom, s félálomban vagyok már. Cserebogár, sárga, cserebogár. Megmondom őszintén, hogy nekem a versválasztás egy nagyon nagy feladatot okozott, mert nem tudtam, hogy mit is mondjak, ami tényleg ide is illik, meg nagyon bele is tudom magam élni. Aztán Dorci ajánlotta ezt a verset, ez egy angol író írta, Robin Burns, és remélem tetszeni fog mindenkinek. Robin Burns, korai még a konyt nekem. Gyöngécske lány vagyok még, ijeszt is fű, fa, uram. Férfi ágyában engem a hideg rázna, uram. Korai még, korai még, korai még a konyt nekem. Korai még. Bűn lenne ám, ha elcsavarná a fejem. Anyám varratta új ruhám, templomba még megáldani. Ha lefeküdnénk, jó uram, hová lennének fodrai? Régen elmúlt már, mint szent, hosszú a téli éj, uram. Hogy én? Egy ágyban önnel? Jaj, nem merek, nem én, uram. Sűvít a szél, és lomtalan tar ágakat csupál, uram. De hogyha nyáron erre jár, idősebb leszek már, uram. Most egy Tóth Árpád verset szeretnék elmondani. Ez is hasonló okok miatt tetszik nekem ennyire, mint az előzőek. Nem csak az Alföld jelenik meg benne, hanem maga a magyarság és Magyarország, és majd, amint hallani fogják, egy szívemhez közel álló állat testesíti majd meg. Remélem, mindenkinek tetszeni fog majd a vers. Tóth Árpád. Fénylő búzaföldek között. Ha olykor lassú esti sétán, az országút merengve páros sor jegenyéjét messze járom, s mögöttem elmarad a város, megállít a nagy búzaföldek ragyogása az esti napban. Nyújtózkodnak a sárga táblák, fénylőn, komoran, mozdulatlan. Valahonnan az erdő szélről viszkető kis szelek sziszegnek, de keleti ős lustasággal a nagy táblák alig zizegnek. Alszik a sűrű, jó magyar föld, s oly különös, ahogy mogorván sütteti sok busa kalászát, mint sörényét egy vén oroszlán, mely ide tévedt Európa hegyei s tengerei közé, s vadásznak rája ezer éve, s ezer tőr és háló kötözné, és már nem bánja. Elcsigázott remek teste, elnyúlt a napban. Már néki mindegy, várja sorsát,
fénylőn, komoran, mozdulatlan. Vagy tán egy bősz ugrásra vár még? Skalász villantó esti tűzben nagy ősdühét forralja? Lassan, félelmesen és egyszerűen? S majd talpan nagyságos ütése végigrendül Európa hosszán? Mielőtt elalunna végképp az Ázsiából jött oroszlán? Ki tudja? Ó, te furcsa, drága, vad búval és bővérrel ázott komor magyar föld. Csöndes este megsimítom fénylő kalászod. Lásd engem, kócos, bús jobbágyok sarját, rég megtett gyermekének a finom és csábító nyugat, de láttodra egy-egy régi ének, valami kancatejszagú dal, lelkem őspusztáiból följön, jajgat a nap húnyó fényén, és meghal az esti búzaföldön. Következő vers, amit mondani fogok, nagyon közel áll hozzám, mert a kiskori énemet foglalja magába, amikor világgá akartam menni, vagy az én szavaimmal vándorni mentem. Arany János, Juliska elbújdosása. Egyszer egy kislány mit gondol magába? Azt, hogy ő bíz, elmegy szélese világra. Elbújdosik messze, a határon végig, a mező párkányán leboruló égig, túl a három nyárfán, a tanyákon is túl. Felesen bolondság, mert már éppen indul, látszott, hogy korán sem tréfa volt a terve. Szegénykét vajon mi indíthatta erre? Gyakorta megesik, nem újság, a gyerekszobában az íj háborúság. A fiú vagy lányka tisztjét megfeledi, papa megdorgálja, s a mama megfeddi. Sőt, ha nagyon nagy a vétség, s nagyon rossz a gyermek, az sem halatlan, hogy valaki megvernek, azzal kényszerítik a maga javára, melynek egy-két könycsepp nem olyan nagy ára. A mi kislányunkat vereség nem érte, de fájt neki a szó, s megneheztelt érte. Félreül duzzogni, csinál képet, hosszút, töri fejét nagyban, miképp álljon bosszút. Mellé sompolyog a cicus, vígasztalja, dorombol egy nótát, kezét is nyalja. De a kemény szívű elveri a macskát, orrára nyomintva egy goromba fricskát. Jön az ebéd sorja. Csörög tányér, kalán. Ezt a kis haragost megbékíti talán? Ó, dehogy! Akármit terítnek, tálalnak, ő még arra sem néz, elfordul a falnak. Aztán összeszedi, ami csak az övé, szép rendetlenségbe köti mindegyüvé, nem marad ki semmi. Vele megyen a báb, lesz kival az úton beszélni legalább. Akkor megcsókolja a szüleinek kezét, búcsúzik örökre. Nem használ a beszéd. Édesanyja szépen kéri, ugyan hova mennél? Hol hánál az úton? Mit innál? Mit ennél? Ne menj el, galambom! Ne menj el, világom! Ki lesz akkor az én kedves kis lányom? Ha te elmész, akkor én hova legyek? Gondol á, rosszlány, azért is elmegyek. De édesapja komolyan így szóla. Már fiam, ha elmész, nem teltek róla, itt egy fehér pénz a nagy útra tedd el? Erre sem vagy méltó önnön érdemeddel. Fanyalogva nyúl a kislány a pénzhez, otthon maradásra szinte kedvet érez. De örökségét már kiadá az atya, egy szó kellene csak, szóval sem marasztalja. Akkor elindul világra, de az utcájtónál egy kutyát látott, és nem mert világra menni. A következő versemet szintén az április szavaló verseny
hez köthetem, mert tavaly, amikor indultam, akkor szintén kellett egy Tóth Árpád vers, és én nem vagyok annyira jártas Tóth Árpád költészetében, ezért megkértem egy szentesi barátnőmet, hogy ajánljon valami verset tőle, mert tudom, hogy ő nagyon szereti, és ezt a verset ajánlotta, és azóta ez a vers ez nagyon közel áll a szívemhez. Tóth Árpád, állarcosan. Hát rossz vagyok, szótlan, borús, rideg. Bocsáss meg érte. Hisz, ha tudnám, a világ minden fényét és melegét szórva adnám. Kastélyokat, pálmákat, táncokat, ibolyákkal a téli rivérát, vagy legalább egy-egy dús összebújt boldog órát. De most oly nehéz. Most egy sugarat se tudok hazudni, se lopni. Vergődő és fénytelen harcokon el kell kopni. Az Antikrisztus napjai ezek. Csillog a világ fénylő arany szennye. Röhögő senkik, balkarmú gazok szállnak mennybe, és én lent vergődöm. És nem tudja más, hogy csöndem én, milyen jajok égnek. De légy türelmes, jön még ideje szebb zenéknek. Csak légy türelmes, maradj még lehet váró révem, virágos menedékem. Most állarc van rajtam, zord és rideg, de letépem! Vagy szelíden még elfutja a könny, öletbe hajló arcomról lemánik. Steringa. Ringatsz jó térdeiden, mint halálig. Végezetül pedig jöjjön egy Sajó Sándor vers, melyet csak most nemrégiben ismertem meg, de akkor éreztem, hogy ezt a verset nekem itt, most el kell mondanom. Hasonló érzelmek törtek ki belőlem, mint az elmondott verseimnél. Ez is talán az egyik legszebb magyarság versünk, és szeretném ezt most önöknek elmondani. Egy olyan költő tollából, aki sajnos egy elhallgattatott költőnk volt. Sajó Sándor. Magyarnak lenni. Magyarnak lenni, tudod, mit jelent? Magasba vágyva tengni egyre lent. Mosolygva, mint a méla őszi táj. Nem panaszolni senkinek, mi fáj. Borongni mindig, mint a nagy hegyek, mert egyre gyászlik bennünk valami. Sok százados bú, melyet nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Magányban élni, ahol kusza árnyak bús tündérekként föl-föl sírdogálnak, s szálaiból a fájó képzeletnek fekete színű fájtlat szövögetnek, és bút, és gyászt, és sejtést egybeszőve ráterítik a titkos jövendőre. Rab módra húzni idegen igát, álmodva rólad büszke messzi cél,
s meg-meg pihenni a múltnak emlékeinél. Kergetni téged, csalfa déli báb. S ha szívünkben már apadoz a hit, rátakargatni sorsunk száz sebére önámításunk koldus rongyait. Én népem, múltba vagy jövőbe nézz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. Magyarnak lenni tudod, mit jelent? Küzdelmet, fájót, véges végtelent. Születni nagynak, bajban büszke hősnek, de döntő harcra nem elég erősnek. Úgy teremtődni erre a világra, hogy mindig vessünk, de mindig hiába. Hogy mikor már érik a vetés, akkor zúduljon rá írtó jégverés. Fölajzott vágyjal szomjasan kesergve, a szabadító Mózest várva egyre, hogy porrázúzza azt a szírt falat, mely végzetünknek megkövült átkául, ránk néz merően, irgalmatlanul, s utunkat állja zordan, hallgatag. Bágyattan tűrni furcsa végzetünk, mely sírni késztő tréfát űz velünk. S mert sok bajunkat nincs kin megtorolnunk, egymást vádolni, egymást marcangolni. Majd fölajzott kedvünk, hogyha megdagad, szilajnak lenni, mint a bércpatak, nagy bánatoknak, hangos lagzián nagyot rikoltni. Hajrá, húzd, cigány! Háborgó vérrel kesergőn vigadva. Haj, hogy mi nekünk nem tud megvirradni. Hogy annyi szent hév, annyi ős erő, megsebzett sasként sírva nyögdelő, mert nem röpülhet fönn a tiszta légben. Munkás szabadság édes gyönyörében. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz, de túl minden bún. Minden szenvedésen, önérzetünket nem feledve mégsem, nagy szívvel, melyben a béke alapul, magyarnak lenni, büszke gyönyörűség, magyarnak lenni nagy, szent akarat, mely itt reszket a Kárpátok alatt, ha küszködőn, ha szenvedőn, ha sírva, viselni sorsunk, ahogy megvan írva, lelkünkbe szívva magyar földünk lelkét, vérünkbe oltva hősök hon szerelmét. Ráborulni minden magyar rögre, s hozzá tapadni. Örökkön. Örökre. Ezzel irodalmi délutánunk véget ért. Köszönjük a figyelmet. Ismét fel szeretném hívni a kedves jelenlévők figyelmét az irodalmi klubunkra, ami még most csak irodalmi klub. Minden kedden 3-tól fél 5-ig tartjuk itt az iskolában. Ha esetleg valaki nem siet, vagy van kedve, pedig nagyon szívesen fogadjuk és várjuk most egy kis szeretett vendégségre.